Sziasztok! Megnézzük, mi újság az Excel, mit lehet róla tudni, hol van, hogy van ő, mi történik vele, egyáltalán mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről, és hogyan kapcsolódik hozzád, kapcsolódik-e egyáltalán, ezeket kérdezzük meg, és mielőtt belekezdek, szeretnélek emlékeztetni benneteket, hogy még tart a 40%-os elővételi kedvezmény, még két hétig, amiben a jövő év elejére tudtok időpontokat, meg különböző kurzusokat, konzultációkat kérni, vagy vásárolni, és akik ugye ilyet ezzel élnek, ezek a lehetőséggel, nekik meg van egy ilyen külön, 3 főnek külön ajándék, a bőség beáramlását akadályozó blokkok feloldó energetikai kezelés, úgyhogy lehet ezzel élni, mert aztán elmúlik a lehetőség. No, akkor miután ezt így elmondtam, lássuk is, hogy mit tudhatunk meg arról, hogy mi a helyzet ezzel az Excel. Hol van, hogy éli a napjait. Hát, ha ti váltatok el, és volt közös ingatlanotok, akkor körül járnak a gondolatai. Elég mereven kitart emellett az egész mellett, mármint úgy értem, hogy emellett az anyagi problémák és az anyagi dolgoknak a gondolkodása, átgondolása, tehát ez a fajta problémára gondolok. Hát ha nem ti vagytok az, akitől elvált, hanem a jelenlegi szituáció, amiben van, akkor ott nagyon foglalkoztatja ez a gondolat, a vállás, az elvállás gondolata, de nagyon is megnehezíti az a körülmény, ezt a elválást, vagy leválást, hogy közös ház van, közös múlt, közös család, olyan dolgok, amelyek összekötik őt azzal, amitől ő el szeretne válni. Ugyanakkor az is megnehezíti ezt a folyamatot, hogy újra és újra történnek olyan dolgok, amelyek őt mindig a maradásra bírják. És ezek olyankor szoktak megtörténni, hogyha valamit ő még nem intézett el, mármint azzal a személlyel, vagy azokkal, akiktől ő most itt le szeretne válni, tehát, hogy ő még nem fizette ki mondjuk a karmikus adósságát, és vagy nem haladta meg még saját magát, tehát, hogy még nem érte el azt a szintet, hogy ő elég határozott legyen ahhoz, hogy ő kimerjen mondani dolgokat, illetve, hogy utána ne bánja meg, vagy ne táncoljon vissza, mert ugye vannak olyan típusú emberek, akik viszonylag könnyen kimondanak dolgokat, hogy jó, akkor végeztünk, elmentem, és akkor másnap reggel meg úgy ébrednek fel, hogy hú, de hülyeség volt, és vissza is jöttem, és innentől kezdve hiteltelenné válnak. Na most itt nem ezt érzem, hanem azt érzem pontosan, hogy ezt el szeretné kerülni, és erre ő még nincs készen. És akkor ezért van az, hogy mindenféle problémákon gondolkodik, illetve újra és újra jönnek olyan események az életébe, amelyek pontosan ezt a fajta tartozás energiára hívják fel a figyelmét. Mindenkinek más, ez csak egy példa volt, amit elmondtam, hogy van akinél ez az akadály, hogy nem akar most olyan módon
válni, vagy változtatni az életén, a kapcsolatán, hogy aztán vissza kelljen táncolni. Akár az is lehet, hogy neki ez nem az első lenne, és ezért már van tapasztalata. Tudjátok, ez olyan, mint amikor az ember sokszor próbál már leszokni a dohányzásról, vagy az italról, vagy akármiről, és egy idő után tudja, hogy fú, hát akkor majd ez fog következni, meg ezt fogom csinálni. És akkor, mint ahogy már én is meséltem, hogy amikor én a dohányzásról leszoktam, előtte már 2 hónapig agyban átgondoltam minden korábbi sikertelenségnek az okát, és akkor arra kerestem megoldásokat, valahogy itt ezt érzem, hogy ő is valami jelen megy keresztül. Na nézzük itt a bírót, hogy mit tudhatunk meg. Hát nagyon elárvultnak érezni magát, igen, ezek nélkül, a megszokások nélkül, ahogyan ő élte az életét. Na ugye mondtam, hogy igen, és akkor ehhez kapcsolódik ez, hogy újra és újra szembesítik azzal, hogy ő mennyire megszokta már azt, hogy ő itt tudom, reggel fel kell, oda nyúl a kávéhoz, és ott meg van főve a kávé, mert valaki megfőzze. És akkor ő időnként ez így ráébred, hogy ja, hogy nem is én szoktam kávét főzni, ja, hogy én nekem ott szokott lenni a kaja, és akkor az hogyan lesz, és akkor ha én elválok, akkor azt hogyan fogom megoldani. Tehát ilyen jellegű szokásokra ébred rá, és ezen úgy elmélyed, és ezt úgy hát mondjuk ki, hát bizony ezt így sajnálja, hogy ezek így történnek, vagy hogy nem lennének ott az életében, de úgy látom, hogy ezen most ő neki át kell mennie. Nézzük itt a házat. Láthatóan itt a családdal kapcsolatosan, vagy az ő otthonával, vagy tényleg a tágabb családi környezetével összefüggésben azt érzékeli, hogy őt már vagy egy ideje, vagy sokszor átverték, vagy sokszor megvezették, sokszor valótlant próbáltak vele elhitetni, amit ő aztán el is hitt, és ő pontosan ezért is szeretne nagyot változtatni ezen. De itt például az is lehet, ugye, hogy igyekszik azt elkerülni, hogy például egy ilyen vállásnál anyagilag hát úgy becsapják, vagy anyagilag lehúzzák, és ilyeneken is próbál gondolkodni, miközben ugye itt azt láttuk, hogy azért ő a szokásait hát nehezen akarja feladni, mert hogy úgy ő megszokta, hogy az úgy neki kényelmes. Ugye szokták mondani, hogy amikor valaki válik, akkor hogy van mindig tiszta ruha, meg egyebek, kaja, főtt kaja, meg rend a lakásba, és akkor persze, hogy hülye lenne, ha elmenne. Hát itt most nem ezt ebből a megközelítésből mondanám, de körülbelül erről van szó, és ő nem arról van szó, hogy ő hülye lenne, ha elmenne, hanem hogy most azt mondom el, hogy ő neki ezt meg kell magában oldani. Tehát neki ez a nagy lépcső, hogy azt mondja, hogy jó, ezek csak másodlagos dolgok. Most még fontosak, tehát neki ezt, hogy hátra sorolja ennek a fontosságát, ez az, amit ő most meg kell, hogy tegyen. De ez zajlik benne, és ezzel újra és újra szembesítik, pontosan azért, hogy az ő fejlődését segítsék az égiek. Na nézzük akkor, hogy hogy jössz te ebbe a képbe. Tehát ez az ex és a néző között mi újság van, mi a helyzet, hogyan gondol az ex a nézőre, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban, milyen gondolatok vannak.
Mit gondol a nézővel kapcsolatban? Hát láthatóan sokat gondolkodik a közös múltatokon, sokat gondolkodik azon, hogy ez a múlt az olyan nagyon jó volt, gondolkodik azon is, hogy ami a szakítás vagy a lezárás, ami kettőtök között megtörtént, az annak hatására bizony a szenvedélyt is hátra kellett hagynia, és olyan, mintha ezt nagyon-nagyon hiányolná. Na nézzük itt a tolvajt. A tolvajt. Ó. Hát nagyon értékes a számára, amit itt elveszített, amit így neki, amiről le kellett mondania. Még ide kérnék szépen az állandóságra. Igen. De ez olyan, mint az előbb magyaráztam, vagy az előbb mondtam, hogy ott is egyfajta akadályt kell neki leküzdenie jelenleg ez, ahogy lemond a szokásairól, és itt pedig ez is egyfajta akadály legyőzésről volt szó, amikor ti külön mentetek, hogy ő neki ezt meg kellett ugorni, meg kellett fejlődni ott valamit, persze mindenkinek más, de az ő jellemfejlődéséhez, életfeladatához szorosan kötődött az, hogy ebben legyen benne elég erő és határozottság, hogy ezen túllépjen, és hátra hagyja ezt a fajta megélést. Na nézzük itt a szerencsétlenséget. Itt lehetséges, hogy arról is szó volt, hogy ennek a megoldása az a folyamatos kommunikáció miatt nehézségekbe ütközött, de az is lehet, hogy úgy gondolja, hogy azért is kellett nektek elválnotok, mert ez mondjuk anyagilag ő neki olyan terheket jelentett, amit ő nem tudott vállalni akkor. Na nézzük még itt a gondolatot, hogy mi az, ami ennyire töri a fejét. És itt veled kapcsolatban jön ki, hogy egy új kezdet az egy új szokásrendszert is jelentene egyúttal, viszont azt már úgy kellene csinálni, hogyha veled újra kezdeni, illetve, hogy lehet, hogy korábban, amikor ti összejöttetek, akkor döbbent rá, hogy ez a te világod, az ő világától egy nagyon különböző, a szokásaitok nagyon különbözőek, és neki ezt kellene megtanulnia, és akkor itt most azt is érzékelem, amit az előbb láttunk, hogy őt szembesíti a pillanatnyilag az élet az ő szokásaival, és talán pontosan azért, ha ő neki vannak tervei veled, akkor ezt még mielőtt elkezdenétek, akkor már előtte tudatosítsa magában, hogy ő azt elveszíti, és helyette egy teljesen újat kell neki megtapasztalnia. Itt most kifejezetten azt érzem, hogy ő azon agyal, hogy erre képes-e. Veled kapcsolatosan. Tehát itt, ha ezt itt le tudta gyűrni magában, ezeket a belső, tehát ez a szenvedélyét, ami hozzá űzte hajtotta, le tudta győzni, és el tudott menni. Most ugyan ott van benne az irántad a vágy, de a másik lezárás, vagy a kettőtök lezárása milyen szokásbeli változást igényel tőle. Na ez az, amin ő most agyal, és amin töri a fejét,
és nem is baj. Tehát ez sokkal megfontoltabbnak tűnik számomra, mint egy ilyen hirtelen hebehúrgya módon. Tehát amikor 2-3 hét alatt fogja magát valaki és költözik, és betelepül a másikhoz, ott azért nem igazán van az, hogy átgondolná, hogy akkor hogyan fogunk mi együtt létezni, vagy egyáltalán arra, hogy milyen különbségek vannak, úgyhogy ez alapvetően nem olyan baj. Na nézzük, milyen érzései vannak ennek az exnek a nézővel kapcsolatban, mit érez iránta, mit érez az ex a néző iránt, milyen érzései vannak, mit érez. Elképesztő vágyakat él. Ugye láttuk itt az előbb a gondolataiban, hogy nagyon nehezen tudta hátrahagyni, vagy a nagyon nehezére esik még mindig hátrahagyni ezeket a vágyakat, és itt az érzéseiben látszik, hogy mennyire nehezen tudja hátrahagyni az irántad benne lévő vágyait. Szinte belebetegszik olyan módon, és én nekem, amikor kiraktam ide középre az özvegyasszonyt, akkor az jött, hogy valahogy tudatosul is benne, hogy irántad egészen másféle vágyakat tapasztal meg magában, mint eddig bármikor. Még akkor is, hogyha volt neki, vagy van neki társa, akkor is, hogyha ő csak a családjával kapcsolatosan gondolja, de mindaz, amit eddig ő magában vágynak elkönyvelt, hogy ez a vágyakozás, erre kezd rájönni, hogy ez így nagyon nem is erről van szó. Na nézzük a tolvajt, hogy mi az, amit ő hátra hagy érzelmileg közben, mindeközben. Mit hagy hátra? Azokat, igen, amit mondtam, hogy ő eddig, amit gondolt, amit úgy hitte, úgy gondolta, úgy érezte, hogy ő neki azt jelenti a vágyat, a szenvedélyt, a tüzet, ennek a gyökeres megváltozását éli meg, és igyekszik ezt hátrahagyni, mert mint ahogy látszik, hogy bele van betegedve abba, amit irántad érez, és ahogyan vágyik rád, és az semmihez, semmi korábbi tapasztalatához nem hasonlít, és ezt próbálja is, hát mondjuk így megmagyarázni magának és hátrahagyni. Na nézzük itt a betegséget még, hogy mi ez a betegség. Mi az, amihez ilyen betegesen ragaszkodik? Lehetséges, hogy az a környezet, ahol van, az a családi minta, amit ő eddig megélt, ahhoz ragaszkodik olyan nagyon, illetve még az lehet, hogy az a minta az olyan nagyon távoli már neki. Ezt úgy értem a távolit, amit itt is mondtam, hogy itt rádöbbent, hogy amit ő eddig érzett, vágynak érzett, amit szeretett volna, az teljesen megváltozott benne, és itt is azt látom, hogy ő neki ez a belső átalakulás, hogy ez az eltávolodás a régi énjétől, a régi vágyaitól, ez bizony nagyon nehezen megy, hiszen ezzel meg kell magában küzdenie, mert ez olyan, mint amikor az ember, mintha egy vadidegen világba kerülne, és ott semmi nem ugyanaz, mint ami régen megszokott, és te valami ilyesmit jelentesz a számára, de elképesztően ragaszkodik ehhez, amit itt te jelentesz a számára. És ez rengeteg megküzdéssel jár, hogy ő ezt így magában el tudja fogadni, hogy mi ez most itt, meg mi történik itt velem.
Na lássuk akkor, hogy hogyan alakul kettőtök között a következő időszak, 1-2 hét, hogyan alakul az ex és a néző között a következő 1-2 hetes időszak. Lássuk, hogy hogyan alakul a következő 1-2 hetes időszak. Hogyan alakul. Nos, az látható, hogy a múltnak a pozitív megélése, vagy a nosztalgikus megélése, a stabilizálódása az életében, az lesz előtérben, illetve, hogy ennek a lelki szinten való lecsapódása is. És lehetséges, hogy szóba kerül közöttetek az, hogy találkozni, vagy ha nem kerül szóba, akkor ő magában eleveníti fel azokat a alkalmakat, amikor ti találkoztatok, amikor ti megismerkedtetek, amit akkor beszéltetek, vagy mindent, ami így az első találkozáshoz, vagy a kettőtök közös életéhez tartozott, és ezt ilyen nagyon mély lelki szinten látható, hogy ő ezt így mélyen próbálja magában megélni. Na nézzük még itt, mit jelent a lelkész. Hát azt is mutatja, hogy itt nagyon értékesnek találta így a kettőtök találkozását, ugyanakkor meg is ijedt ettől. Tehát olyan értékes volt, hogy hirtelen nem tudta, hogy mit kezdjen vele, és akkor ez így nagyon elbizonytalanította. Most az jön itt közbe, hogy gyakran hallani azt, hogy mennyire örülnék a lottóütesnek, de ha úgy Isten igazából belegondoltok, hogy mit tudom én, 1 milliárdot nyernétek, akkor hirtelen az első reakció után, tehát amikor kiörömködni az ember magát, akkor elkezdeni nyomasztani, hogy jó, de mit csináljak vele, jó, hogy akadályozzam meg azt, hogy ne legyenek itt az ajtó előtt sorban a rokonok kérni, és egy sor minden, hogyha kiderülne, tehát hogy egy csomó teherrel is járna, és ő valahogy így volt, amikor ti megismerkedtetek, vagy hát úgy élte meg. És bármennyire furcsa, azért ez szerintem ez is, amikor az ember úgy nő fel, hogy évtizedeken keresztül nem találkozik olyan szeretettel, olyan vággyal, mint ahogy az előbb is láttuk, amit ő most megél, akkor hirtelen ezzel nem tud mit kezdeni, mint ahogy mondtam itt a Lottó 5-ös példánál is. Tehát, hogy ott megrémül tőle, hogy most akkor el fogják tőle menni, vagy meddig tart, vagy ez kitart életem végéig, vagy most mit csináljak vele. Tehát innentől kezdve persze, hogy ezen agyal és gondolkodik. Na nézzük még, mit tehet tudni itt a találkozásról, a látogatásról. Arra kérek. Hát az ő magányába érkeztél, mint azzal a hatalmas vággyal, és már akkor is úgy volt, hogy olyan hirtelen jött, és nem tudott vele mit kezdeni. Na nézzük még az üzenetet. Lehet, hogy volt közöttetek hosszabb vagy tartósabb kapcsolat, vagy tényleges együttélés is, de minden esetre úgy tűnik, hogy annak vége szakadt, és vagy ha nem, hát akkor ami volt kapcsolódás, az is vége szakadt, mert megijedt, és itt azt mutatják a lapok, hogy ő megijedt attól, hogy a tényleges elköteleződéstől, pont amit itt mondtam, hogy ő
ő nem tudta lekezelni ezt a jót. És ez csak annak furcsa, aki egész életében ismerte ezt az érzést, de aki nem, azt ezt nem nagyon akarja elfogadni, hogy mi az, hogy fél valaki a jótól, meg a kedvességtől, meg a szeretettől. Van erről egy videó, egy mit nem mond el videó, talán 2 héttel ezelőtt készült, és abban pont erről beszélek, hogy amikor valaki egész életében árnyékban él, és akkor azt sem tudja, hogy létezik nap. És amikor meglátja a napot, akkor meg csak hunyorog, és el sem tudja képzelni, hogy mi legyen. Itt hasonló ez. Ott erről részletesebben beszélek, úgyhogy majd ide teszem ennek a videónak a felső részébe, tehát így az utolsó kockához oda teszem azt a videót, érdemes megnézni, mert itt körülbelül hasonló folyamatok fognak zajlani benne. Úgyhogy ez várható vele kapcsolatosan, erre számíthatsz vele kapcsolatosan a következő 1-2 hetes időszakban. Köszönöm, hogy itt vagy, és mint mondtam, konzultációt is tudtok kérni, az is ott van a leírásban, és a következő év elejére való elővételi lehetőség is, minden ott van a leírásban. Bátorítalak benneteket, hogy különösen most így az ünnepek érkezésével nagyon fontos, hogy ne az anyagiakra helyezzük a figyelmet. Itt is látjátok, ez is erről szól, hogy ő is kezdi átértékelni, hogy a lélek fontosabb. Mindentől fontosabb. Mert ha a lélek rendben van, akkor automatikusan jönnek az anyagiak. De amíg nincsen rendben a lélek, addig nem. És el tudjuk hazudni magunknak, hogy a mi lelkünk rendben van, de akkor meg miért nem vagyunk jól? Ez a kérdés, úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, köszönöm a kommenteket, a like-ot, a feliratkozásokat is, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!